programot Szalai Tamás előadásával, de átadom neki a szót egy személyes sztorit. Engedjetek meg, kérlek. 2021 decemberében nagyon készültünk arra, hogy közvetíteni fogjuk a Svájci csillagvizsgálóból a James Webb-nek az indítását, és hatalmas szentségelések közepette fogadtuk azt, hogy december 24-ére átrakták magát az indítást. Írtam Detlef Örsnek, aki ugye európai vezetője volt az egyik műszernek magára az eszközön, hogy így Szenteste nem biztos, hogy szeretnénk. Mondta, hogy tehát a Szenteste nem része a karácsonynak. Egy 24 óra sem telt, átrakták 25-ére az indítását a rakétának, úgyhogy így már meg volt a kellő ürügy, és éppen nagymamám felé a kocsiban tableten néztem még, ahogyan elindultam neki idején, úgyhogy ez volt az én nagy karácsonyi ajándékom akkor meg az európai ügynökségtől, nem kellett dolgoznom közben. És ezután jönni, tehát már ezelőtt is azért bőven az a rész, amit a kutatók a pályázati irányban, vagy utána dolgozott előletek. És most az a szerencsénk, hogy hát nagyon közelben lehet kerülni ebben az országban a James Webb eredményekhez Szalai Tamásban, mert hogy egyik azon kevés kutatónak, csak Magyarországon világszerte, aki el is nyert pályázatot és távcsőidőt magára a küldetésre. Úgyhogy ezúton is gratulálok. Köszönöm. És tiéd a szó. Köszönöm szépen a kedves felvezetést. Hát igen, ahogy a cím is mutatja, valóban egy hosszú-hosszú várakozás után egy nagyon sokrétű és komoly ígéret volt az a James Webb űrtávcső, ami az eltelt a tudományos ciklusának a 2022 nyara óta, nyarán indult kb. 500 napja alatt. Tényleg az derült ki, hogy egy új aranykor kezdődött el a csillagászatban. Mi mást is várhatnánk egy aranyozott tükrű távcsőtől, de erről majd kicsit később is mesélek. És hát ahogy Norton már említette, igen, ez a 2021 karácsony, ez sokaknak izgalomban telt. Ugye nem véletlenül születtek erre mémek is, ugye a távcső, aki ellopta a karácsonyt. És tényleg rengetegen dolgoztak akkor, ugye ez pont a magyar idő szerint a karácsonyi ebéd alatt volt, úgyhogy én is ott a családi körben, hát így gyorsan lenyomva az aktuális főételt, elnézést kérve mondtam, hogy hát én most így a desszert meg az ajándékozás helyett inkább ezt így követném, de hát végül is mások is csatlakoztak, hogy nem volt ez annyira veszélyes. Ugye a James Webb távcsőről nagyon sok információ elérhető, azóta számos előadást tartottunk, tavaly ilyenkor hasonló körülmények között jó magam is, úgyhogy nem minden dolgot ismételnék azért át. Összefoglalva azt lehet mondani, hogy ez tényleg az emberiségnek egy műszaki mérnöki csúcs teljesítménye. Nem csak az, hogy ahogy ezt az egész óriási 6,5 méteres tükrű és kb. Teniszpályányi méretű berendezést sikerült összecsomagolni egy rakéta orkúbba, hanem az, hogy utána ez a világűrben kicsomagolta magát, eljutott 1,5 millió kilométerre a Földtől, és gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy hiba vagy komolyabb fennakadás nélkül üzemel a csillagászok és a teljes kutatói közösség legnagyobb örömére. És hát mi is volt a kutatói oldalról az ígéret, tehát hogy mivel lehetett meggyőzni annó a pénzosztókat, hogy érdemes több milliárd dollárt befektetni egy ilyen eszköznek a létrehozásába. Hát voltak kulcs területek, amiket megjelöltek már sok-sok éve programot előkészítő tudományos bizottságok. Ezek között olyan állítások szerepeltek, hogy ez lehet az első olyan távcső, az első olyan eszköz az emberiség történelmében, ami először fog olyan bolygót találni egy másik csillag körül, amin tényleg életre alkalmas körülmények lehetnek. Azért olyan ígéretet senki nem mer tenni, hogy mondjuk Földön kívüli életet is találunk ennek segítségével, biztosan, de legalább a környezetet, vagy ezt alkalmassá tevő körülményeket sikerül majd jobban feltérképezni. Aztán egy másik nagyon vaskos ígéret, és hát ez ügyben tényleg komoly eredmények születtek már itt az első hónapokban, az a világegyetem keletkezésének és fiatal korának a megértése, tehát a legtávolabbi galaxisoknak a megismerése, galaxisok és a benne lévő fekete lyukak kialakulásának a kérdése és egy ilyen nagyon fontos ígéret a James Webb űrtávcsővel folytatott kutatások terén. És hát mindezt, illetve sok más egyéb témát, amit itt menet közben érinteni fogunk, alapvetően azt teszi lehetővé, hogy a James Webb űrtávcső nem a szemünk számára látható tartományban üzemel, vagy csak egy nagyon kis részben, hanem az infravörös tartományban.
És az infravörös tartomány egyrészt a nagyon alacsony hőmérsékletű sugárzásnak a detektálására alkalmas, másrészt a nagyon távol lévő égitesteknek, objektumoknak a vörös eltolódása miatt a egyébként látható vagy ultraviolett tartományban keletkező jeleit, azt az infravörösben tudjuk itt a Földön detektálni, vagy itt a Föld környezetében. Úgyhogy ezek azok a tényezők, amik az infravörös tartományt nagyon hatékony megfigyelési tartománnyá teszik, illetve az a harmadik tényező, hogy ezen a rengeteg csillagközi por és gázanyagon, amin mondjuk a látható fényben nagyon nehéz keresztül látni, az infravörös tartományban nagyon hatékonyan meg lehet ezt tenni. És nem csak képeket lehet készíteni, hanem színkép felvételeket is, és ezeknek a színkép felvételeknek külön előnyt ad az infravörös tartomány olyan szempontból, hogy például a molekuláknak a vonalátmenetei azok nagy részt ebben az infravörös tartományban helyezkednek el, illetve számos olyan atomi átmenet is azonosítható, aminek a segítségével, hogy látni fogjuk, tényleg nagyon komoly tudományos eredményeket sikerült már itt az első időszakban elérni. És hát technikailag szintén egy hihetetlen előrelépés volt az, hogy bár ugyan a Föld felszínén már bejáratott módon működik az úgynevezett mozaik tükröknek az alkalmazása, tehát amikor nem egyetlen optikai szegmensből áll egy eszköznek a főtükre, hanem ilyen hatszög alakú mélysejtként vagy mélykaptárszerűen összeillesztett elemekből. A világűrben ez most először lett élesben kipróbálva, és tényleg ez is kiválóan működik. Egy 6,5 méter átmérőjű, összességében 6,5 méter átmérőjű tükörről beszélünk, ugye ez 2,5-szer akkora átmérőjű, tehát körülbelül 6x7-szer nagyobb fénygyűjtő felülete, mint mondjuk a Hubble űrtávcsőnek a tükre. Úgyhogy mindenképpen ez önmagában is egy lenyűgöző és sokat ígérő adat. És hát ahogy említettem, ugye a bevonata az arany, legalábbis a legfelső nagyon-nagyon vékony, szó szerint hajszál vékony réteg. Rosszindulatú vagy ilyen felvágott nyelvű kritikák sokat érték még a kezdeti időszakban a James Webb űrtávcsövet és a csapatokat, hogy hát itt azért csúszik ennyit, meg ezért kell ilyen sok pénz, mert ilyen bolondságokat találnak ki hozzá, hogy miért kell bearanyozni a tükröt. Most ugye ez nem bolondság, hanem ugye arról van szó, hogy az infravörös tartományban az arany az az anyag, ami a legjobb hatásfokkal tudja visszatükrözni a fényt. És hát ha már ennyi milliárd dollárt befektettek egy eszközbe, akkor már ne azon múljon, hogy a fotonoknak csak mondjuk a 90%-át lehet észlelni, hanem akkor az már legyen tényleg amennyire lehet közel a 100%-hoz. Úgyhogy ugyanúgy, hogy a mindennapi életben használt tükreink, ugye például ezüsttel vagy alumíniummal vannak bevonva, az infravörös tartományban az arany az erre legmegfelelőbb bevonat, és emellett ugye az aranynak az egyéb pozitív tulajdonságait is ismerjük, a korrózió állás és ugye a megfelelő szilárdság elérése érdekében. A következő nagyon fontos információ, hogy hol van fizikailag a Webb űrtávcső. Ez itt nem méretarányos kép, inkább csak az elhelyezkedést, a nap, föld és az űrtávcső egy vonalba esését próbál meg érzékeltetni. Ahogy említettem, 1,5 millió kilométerre van a Földtől a James Webb, ugye ez kb. 4-szeres földhold távolság. Ez a napföld gravitációs rendszerben egy stabil, vagy legalábbis közel stabilnak mondható pont, ez a Lagrange 2-es pont, ahol minimális üzemanyag felhasználással nagyon könnyen lehet tartani hosszú éveken keresztül ezt a konfigurációt, tehát hogy mindig a nap, föld és a James Webb az egy egyenesbe essen. Erre azért van szükség, mert a napnak a sugárzása az nagyon-nagyon megterhelő az eszközök számára. Az infravörös tartományban nagyon alacsony hőmérsékleten kell tartani a detektorokat, hogy megfelelő hatásfokkal üzemelhessenek, úgyhogy a napnak a fényét ezt mindenképp ki kell takarni a lehető legjobb hatékonysággal. Erről egy másik ábra is van, itt a naprendszer síkjában mutatva a dolgokat. És hát ugye ez a 1,5 millió kilométer, ugye azt is juttassa eszünkbe, hogy ez nagyon nagy ahhoz, hogy bármit fizikailag aztán be tudjunk avatkozni az űrtávcsőnek a működtetésébe, legalábbis manuálisan. Ugye a Hubble űrtávcső esetén, ha valaki esetleg erre emlékszik vagy olvasta, ugye rögtön a felbocsátás utáni hónapokban, első 1-2 évben komoly fizikai beavatkozásokat kellett végezni. Az akkor még működő űrsikló program segítségével egy űrhajósokat szereltek rajta, cseréltek optikai elemet, detektorokat is többször. De hát ugye ez a Föld felszíne fölött csak 500 kilométerrel kering
1,5 millió kilométerre nem tudunk elmenni semmivel, úgyhogy csak szoftveres beavatkozás végezhető. Szerencsére eddig nagyon komoly eseményre nem került sor, ami bármilyet indokolt volna. 1-2 napos, hetes leállások voltak egyes detektoroknál, de azt elég jól tudták eddig kezelni. Pedig ugye volt egy nem várt esemény is, még 2022 májusában, egy relatív nagyobb méretű meteor darab az becsapódott a tükörbe, az egyik tükörszegmensbe, és hál' Istennek nem okozott olyan kárt, amit mondjuk a képeken észre lehetne venni, de azért ez már egy említésre méltó esemény volt, amit szerencsére szintén sikerült átvészelni. Ugye ez a már említett napsugárzás elleni védelem, ami több módon is zajlik. Egyrészt van egy ilyen nagyon innovatív 5 rétegből álló, megint hajszálvékony, de teniszpálya méretűre kifeszített hőszigetelő réteg. Ez egy kapton nevű anyagból, mikroelektronikában használatos anyagból van, de ekkora méretben még soha nem alkalmazták, úgyhogy ez is egy úttörő technológiai fejlesztés, amit később akár a mindennap életbe is be lehet majd építeni. Emellett ugye az, hogy mindig elfele fordul a naptól, ez a meleg oldala. Itt van ugye a napelemek is, és ez a sugárzás blokkolás így valósul meg. És hát ugye a másik oldalon, a hideg oldalon vannak a műszerek, ez maga a főtükör, a főtükör hátulján vannak a detektorok, ahol itt a robotkaron kinyújtott segédtükörről verődnek vissza a fénysugarak, és úgy jutnak el a detektorokba. És hát az irányító központ az pedig Baltimore-ban, az Egyesült Államokban, a Space Telescope Science Institute intézményében zajlik. Itt egy ilyen életképet láthatunk, ahol tényleg ilyen 0-24-ben ügyeleti rendszert ellátva dolgoznak ott csillagász és műszaki kollégák, akik egyrészt a tudományos program lépéseinek a megvalósításáért felelnek, tehát nem mi kutatók nyomkodhatjuk meg az entert, hogy most merre fordul a távcső és mit mér le, hanem ez az irányító központ végzi el ezeket a lépéseket, és természetesen minden műszaki és egyéb beavatkozást, amit esetleg meg kell tenni, azt ők koordinálnak. És hát akkor térjünk át a tudományos része, mert tényleg most, hogy a műszaki csodákat, a műszaki teljesítményt azt méltattam talán kellő módon, forduljunk rá arra, hogy a kutatók mit tettek eddig hozzá a James Webb űrtávcső küldetésének a sikeréhez. Ugye itt a képen az első valódi tudományos felvétel látható, amit 2022. Július 11-én, ugye pont az első amerikai holdra szállás évfordulójára időzítve tettek közzé. Ugye maga Joe Biden elnök nyomta meg virtuálisan a piros gombot, hogy na akkor láthatóvá váljon. És ez egy szimbolikus kép, hogy aki esetleg tavaly hallotta az előadásomat, erről akkor beszéltem. Alapvetően ugye egyrészt itt a közepén van egy ilyen sárgás-fehér színű paca, ami egy galaxis halmaz, ami 4,5 milliárd fényév távolságra van tőlünk, ami azt jelenti, hogy a fény erről a galaxis halmazról akkor indult el, amikor a Föld kialakult. És mi most detektáljuk ezeket a fénysugarakat, de ezen a képen nem ez a legdöbbenetesebb. Ezen a képen ezek a vöröses színű ívek a legdöbbenetesebbek, amik az úgynevezett gravitációs lencsézésnek a nyomai, Einstein relativitás elméletének az egyik kísérleti bizonyítékai, és gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy ez a középen lévő galaxishalmaz elgörbíti a körülötte lévő teret, és a mögüle érkező fénysugarak ebbe az íves alakzatokba képződnek le, és ezek valójában sokkal-sokkal távolabbi 10-12 milliárd fényévre lévő galaxisoknak a nyomai. Tehát ezen az egy képen szinte beutazhatjuk az univerzum történetét, és ez csak a legelső felvétele volt a James Webb űrtávcsőnek. Ugye a kis bónusz az volt, hogy egyébként ezen a képen van körülbelül 40 olyan galaxis, amit addig nem ismertek. Tehát ezt egy felvételen így hirtelen felfedezték. Na és akkor itt megálltunk egy pillanat, hogy is készülnek a képek, és szöget üthetett esetleg a fejünkbe, hogy az előbb azt mondtam, hogy a James Webb űrtávcső az nem a szemünk számára látható fény tartományban üzemel. Hát de hát látjuk ezt a képet. Hol van itt a trükk? A trükk az ott van, hogy a csillagászatban, általában a digitális képalkotásban, a tudományos célú digitális képalkotásban nem a színes képek elkészítése a fő cél, hanem az, hogy adott hullámhossz tartományon
szürke skálás képeket készítsünk, tehát csak az az érdekes, hogy az egyes pixelekre milyen mennyiségben érkezik be az adott hullámhosszú sugárzás, és ennek megfelelően lesz a fehér és a fekete közötti részen az intenzitás viszonyoknak megfelelően látható a kép. És mi kutatók valójában a tudományos munka nagyon-nagyon nagy részét ilyen képeken végezzük. Az, hogy ezekből utána színes képeket állítsanak elő, az nyilván esztétikai szempontból is fontos, néha kutatási szempontból is egyébként, mert jobban észre lehet venni bizonyos részleteket, és hát természetesen a nagy közönség felé való eredménykommunikálásban is. Azért, ha csak fekete-fehér képeket közvetítene a web, vagy mondjuk a NASA meg az ESA csak ilyen képeket publikálna, hát lehet, hogy nem lenne akkora siker ennek az egész dolognak. És hát itt jön be az a dolog, hogy valójában hogy arról van szó, hogy az eredetileg szürke csatornás képeknek mi ugye tetszőleges színkódokat tudunk megfeleltetni. Tehát bármilyen egyszerű képszerkesztő programmal, és ezt valaki kipróbálja, hogy azt mondja, hogy jó, hát én akkor veszek 3 képet, az egyiknek az intenzitás viszonyaira azt mondom, hogy azt a vörös színnek az árnyalataival skálázza, a másikat a zölddel, a harmadikat a kékkel. Ha ezt a 3-at összekeverem, akkor megkapom a klasszikus RGB színkeverést. És ezt meg tudjuk csinálni úgy is, hogy nem csak a szemünk számára látható fényt skálázzuk, vagy kódoljuk vörös, kék és zöld színnel, hanem bármit. Jó, tehát így lehet mondjuk az infravörös fényt is láthatóvá tenni a mi szemünk számára. És hát akkor tényleg nézzük meg, hogy mik azok az eredmények, leginkább ígérem szép színes képek segítségével fogom ezt bemutatni, amiket már most köszönhetünk a James Webb űrtávcsőnek. A közeli helyeknél kezdjük, és innen fogunk egyre távolabb, egyre kifelé haladni. Úgyhogy kezdjük a naprendszerrel. Érdekes módon a legtöbben azt gondolták, hogy hát a naprendszer, hát azért ekkora távcsövet most ne arra pazaroljanak, hogy itt olyan bolygókat nézzenek, amit bárki egy kis távcsővel is láthat. Szerencsére azért a kutatók nem így gondolkodnak, meg a James Webb Távcsőidőosztó Bizottsága se, és kiderült, hogy a James Webb igenis képes mondjuk a legismertebb égitestekről is fontos új információkat feltárni. Itt például 2 gázbolygót látunk, az Uránuszt és a Neptunuszt, amiket az érdekesség bennük, hogy például a gyűrűik, meg a felhő sávjaik, azok látható fényben egyáltalán nem látszanak, vagy nem ilyen szép kontrasztos módon. És ez nem csak a látvány, tehát nagyon sok információt lehetett kideríteni ezeknek a bolygóknak és a holdrendszereiknek a feltételezett fejlődéséről, történetéről, a dinamikáról, hogy mondjuk hogyan mozog a légkör, hiszen most sokkal részletesebben látjuk ezeket az összetevőket. Itt van egy összehasonlítás is, mondjuk hogy a Hubble űrtávcső képeihez képest, amik itt a jobb oldalon láthatóak, hogyan néznek ki ugyanezek az égitestek a James Webb infravörös felvételéből összerakott módon. És talán még drasztikusabb a különbség, vagy hát még mélyebb információkhoz juthatunk, hogyha mondjuk tényleg nagyon ismert bolygókat nézzünk, mondjuk a Jupitert és a Szaturnuszt. A Jupiternek a Hubble és helyszíni űrszondás vizsgálatában már nagyon régóta tudjuk, hogy ez egy tényleg hihetetlenül dinamikus bolygó. Ugye a Földünknél 10-szer nagyobb átmérőjű planétáról beszélünk, aminek gyakorlatilag a külső rétegei óriási szélviharként mozognak, több 100 km/órás hurrikánok, vagy több 1000 km/órás hurrikánok tombolnak, és ezeknek a felhőzeteknek, gázrétegeknek a mozgásáról rengeteg újdonságot lehetett kideríteni. Előtte még csak egy ilyen kis látvány is, a James Webb képeiből összerakott módon, amin egyszerre több minden is megfigyelhető, például sarki fény, mind a 2 pólusán a Jupiternek, illetve olyan belső holdjai, amiket mondjuk innen a Földről kis távcső egyáltalán nem lehet megfigyelni. A legbelső nagy hold az Io, amit mondjuk akár szerencsés esetben, hogyha ma valaki távcső az égre néz, láthat a Jupiter mellett. Az annyira fényes ezen a képen, hogy csak ez a kis fénytüské az, ami ide bevilágít. A többit azt inkább lehagyták, mert már kiégetné a képet. Jó? És hát egy még frissebb eredmény, hogy ténylegesen sikerült különböző mélységekben megmérni a szélsebességet a Jupiteren, és ebből nagyon pontos dinamikai térképet készíteni, hogy egy ilyen óriás bolygónak milyenek a légköri viszonyai.
A Saturnusnál hasonló eredmények születtek már most is. Látszik, hogy míg a látható fényben ott pont fordítva van, ott magát a bolygótestet látjuk inkább világítani, és a gyűrű az ilyen halványabb, nehezebben kivehető struktúra, kivéve amikor így jobban a nap felé fordul. Infravörösben a gyűrű az, ami világít, hiszen azok a hideg jégkristályok és porszemcsék, amik alkotják, azok maguk infravörösben sugároznak. Úgyhogy ilyenkor vagy ebben az infravörös tartományban lehet legjobban mondjuk a gyűrű struktúrát, meg a holdrendszert vizsgálni. És például az Enceladus nevű hold a Saturnus körül, az már most az első másfél év alapján úgy tűnik, hogy a James Webb-nek egy nagyon-nagyon jó célpont, hiszen rengeteg újdonságot megtudtunk róla. Azt már korábban is lehetett sejteni, hogy a jégtakaró alatt folyékony víz, óceán található, és ez néha ilyen gejzírszerű kilövellésekben hagyja el a holdat. Ugye ezt a képet ott a Saturnus rendszerében lévő űrszonda, a Cassini készítette jó pár évvel ezelőtt. De például a Cassinivel ezt nem lehetett megnézni, hogy nagy távolságra hogyan jut el ez a kisugárzott vagy kilövellő folyadék, és a James Webb-el pont ezt lehetett megnézni. Itt maga a hold az egyetlen forró pixel, vagy egy világos pixel, és ez az óriási, itt most kékesre színezett lebeny, ez a kilövellő víz. És ez alapján meg lehetett határozni, hogy másodpercenként egy fürdőkádnyi vízmennyiség hagyja el az Enceladust, ami azért nem kevés. És maga ez a párafelhő, ez egy ilyen 10 000 kilométer átmérő lebenyben lebegott, fölött az 1-2 ezer kilométeres átmérő hold körül. És az is kiderült, hogy maga ez a kiáramló víz, ami utána természetesen azonnal jéggé fagy a világűr hidegében, ez például táplálja a Saturnus gyűrűjét. Tehát a Saturnus gyűrűrendszernek az eredetére rögtön van egy magyarázat, hogy most például mi termel anyagot ahhoz, hogy az ott folyamatosan jelen legyen, vagy hízzon is akár. És bocsánat, egy pillanatra visszamegyek, mert erre nem tettem be külön képet, de egy nem régi eredmény, hogy az Enceladuson például széndioxidnak a jelenlétét is kimutatták, amit egyre nehezen tudnak értelmezni. Ez például korábban nem szerepelt eredmények között, vagy akár modellek között se. És úgy tűnik, hogy itt nem csak víz, hanem más ilyen szerves anyagok is jelen vannak ennek a holdnak a jégpáncélni, illetve a kilövelléseiben. És hát ha már szerves anyag és széndioxid, ugye szintén a naprendszerünkben vannak olyan égitestek, például üstökösök és kisbolygók, amikről azért még nagyon keveset tudunk. Tehát van számos megfigyelés, földfelszíni is, űrtávcsöves is, de mindig a közösség várja az újabb és újabb eredményeket, hogy a meglévő rejtélyeket sikerüljön egy kicsit feloldani. És hát például az egy érdekes rejtély, hogy egy 238p Reed-nek nevezett üstökös a felfedező után, annak megnézték először, még néhány évvel helyszínileg egy spektrumát, egy másik üstökös volt, elnézést, aminek a Hartley üstökösnek nézték meg a spektrumát, és az egyik csúcs, ez teljesen olyan volt, mint ennek a Reed üstökösnek itt ez a kiemelkedése, ami a víz, megint a vízjégnek, vagy a víz színképi jeleit mutatja. De ugyanakkor meg a széndioxid vonalak, tehát a másik molekula vonal, az csak az egyik üstökös esetén van jelen, a másiknál nincs. Ez megint egy érdekes dolog, hogy mi a különbség ezen első ránézésre nagyon hasonló üstökösök között. Ezt is először most a James Webb vizsgálatai alapján sikerült kideríteni, hogy itt van valami különbség. És hát akkor, hogyha más bolygórendszerek felé haladunk, akkor tényleg a Webbnek az első olyan területre jutunk, ami a Webb kapcsán nagyon komoly ígéret volt. Sokan úgymond a kutatói világban riogattak is azzal, hogy hát itt semmilyen más témának nem is nagyon lesz esélye James Webb pályázatot nyerni, csak azoknak, akik más bolygórendszereket vagy ilyen ősi galaxisokat akarnak vizsgálni, mert hogy erre építették a Webbet és erre adtak pénzt. Most nyilván mindannyian, független attól, hogy mivel foglalkozunk a csillagászaton belül, nagyon izgatottan várjuk azt, hogy tényleg legyenek információink más csillagok körül keringő bolygókról. Tényleg találjunk olyan bolygókat, vagy találjanak olyan bolygókat, amin esetleg óceánok vannak, vagy olyan hasonló légkör van, mint a Föld bolygó esetén. Hát itt még nem tart a dolog, tehát olyan bejelentés még nem volt, hogy megtalálták a Föld 2.0-át valamelyik csillag körül,
de ezt nem is várta senki, hogy ez rögtön itt az első időszakban sikerül. Ez nagyon alapos előkészített vizsgálatokat igényel, rengeteg jelölt van, és azokból a legmegfelelőbbeket kell tudni kiválasztanunk, hogy tényleg a webnek a távcsőidejét hatékonyan sikerüljön felhasználni. Minden esetre vannak már azért biztató eredmények ezen a téren is. Például azt a régóta ismert és más távcsövek révén már sokszor megfigyelt esetet a webbel is lehetett vizsgálni, hogy éppen egy csillagkorong előtt elhalad az egyik bolygója, és akkor innen tőlünk nézve éppen lecsökken a csillagnak a látszó fényessége, de aminél sokkal izgalmasabb a web szempontjából, hogy a web ilyenkor föl tudja venni ennek a bolygó légkörének a színképét. Meg tudja mondani, milyen kémiai elemek alkotják azt a bolygó légkört, mert azt használja ki, hogy a csillagnak a fénye éppen átsüt annak a bolygónak a légkörén, és a csillag színképében a plusz elnyelési vonalak azok jelzik a bolygó színképi összetételét. És erre már tényleg nagyon izgalmas eredmények születtek. Egyelőre leginkább nem a Földünkre, hanem mondjuk a Jupiterhez hasonló bolygók esetén, amik olyan szempontból különböznek a Jupitertől, hogy ezek nagyon közel vannak a csillagokhoz, úgynevezett forró Jupiterek vagy forró Neptunuszok, amik tényleg csak pár nap alatt képesek megkerülni az anyacsillagukat, és azért egyébként relatíve sok vizsgálat végezhető rajtuk. És például van itt egy ilyen WASP-39b-nek nevezett bolygó, aminek a színképében gyönyörűen kirajzolódnak víz, széndioxid, kén-dioxid, szénmonoxid sávok és vonalak, tehát már egy nagyon jó kémiai térképet lehetett előállítani bizonyos bolygókról. És hát ez tényleg az a terület, ami fokozatosan egyre több és több eredményt fog hozni. Egyelőre, ahogy mondtam, inkább még csak ilyen forró légkörű bolygók esetén. De például olyan érdekességet is ki lehetett deríteni, hogy nem csak a légköri viszonyok milyenek, hogy nem csak a gáz halmazállapotú összetevők milyenek, hanem hogy vannak-e szilárd szemcsék mondjuk egy bolygónak a légkörében. Ez egy művészi kép, ezt nem a James Webb fotózta, de nagyon hatásvadász a pozitív értelemben, ez egy homokvihar bolygó. Ez egy csillagához nagyon közelkeringő, szintén nagyon közelkeringő bolygó, aminek gyakorlatilag a légkör az folyamatosan párolog el a csillag sugárzása miatt. Viszont érdekes módon azt adták a James Webb-nek a színkép elemzései, hogy időről időre a szilícium oxidok azok ki tudnak kristályosodni, tehát szilárd halmazállapotok lesznek, tehát homok esik, mint a homokviharok lennének egy ilyen forró légköri rendszerben. Úgyhogy nagyon érdekes világokat találunk ilyen módon is. És hát tényleg a Földhöz hasonló bolygók esetén egy konkrét eredmény már az, hogy sikerült hőmérséklet viszonyokat kimérni, tehát hogy például a TRAPPIST egy rendszer, egy közeli vörös törpe csillagnak a bolygórendszer estén, az egyik bolygónál sikerült megállapítani, hogy van-e különbség esetleg az éjszakai és a nappali oldal között. És hát ugye ezek voltak az elképzelések, hogy milyen hőmérsékletű viszonyok lehetnek, és ezt például meg lehetett erősíteni, hogy ez a kicsit alacsonyabb hőmérséklet, magasabb hőmérsékletű modell volt igaz. Tehát már ilyen szempontból vannak fejlemények. Nyilván nagyon fontos tudnunk, hogy egy Földhöz hasonló bolygón milyenek a hőmérsékleti viszonyok, hiszen ez egy nagyon fontos nyomjelzője annak, hogy lehetnek-e ott életre alkalmas körülmények. És hát még olyat is fel lehet fedezni más csillagok körül, hogyha mondjuk kisbolygók ütköznek egymással, és hirtelen nagyon sok új csillagközi por keletkezik. Ezt persze nem direktben lehet ilyen mozifilmszerűen látni, hogy most ott összeütköznek szikladarabok, de mondjuk ennek a szintén közeli Beta Pictoris bolygórendszer esetében lehet azt látni, hogy keletkezett egy ilyen érdekes porból, gázból álló nyúlvány, amit azzal tudtak magyarázni a szakemberek, hogy ez egy néhány évtizeddel ezelőtt bekövetkezett nagyobb bolygótestek közötti ütközés eredménye, és azért ilyen elnyúlt alakú, mert a különböző sűrűségű porszemcsék különböző távolságra kerülnek egy idő után, néhány évtized után csillagoktól, mert a csillagoknak a fénynyomása, tehát a sugárzásuknak a mechanikai erőhatása, az a kisebb sűrűségű porszemcsékre nagyobb mértékben hat, úgyhogy azok kijjebb kerülnek. Úgyhogy tényleg megint egy ilyen dinamikai, kinematikai térképet lehet egy bolygórendszerről készíteni.
És hát akkor menjünk kicsit messzebb, haladjunk most már a közeli csillagoktól a távolabbi csillagok felé. Ezek már valódi képek lesznek, nagy részt mutatok. Ez egy fiatal csillag, egy születőben lévő csillag, ami nagyon heves anyagkitörési folyamatokat mutat. Néha olyan hasonlatot szoktak használni, hogy a csillagok fejlődése hasonlít az emberéhez, tehát amikor olyan kisgyerek állapotban van, akkor inkább kiköpi az ételt, meg mindenfelé így turbulánsan mozog, aztán később úgy megnyugszik, és akkor már nem lesznek annyira ilyen kitörések, vagy nem mindenkinél. És hát lehet látni magukat a régiókat, ahol ezek a csillagok születnek. Ugye egy nagyon ikonikus felvétel volt már a Hubble űrtávcső részéről is annak, ez a teremtés oszlopainak hívott csillagkeletkezési régió, amit a Webb aztán még egy magasabb szintre emelt. Vannak, akik elnézést nem idézem pontosan, a Marvel film, ez a hatalom kesztyűjéhez hasonlították, amivel valamelyik főgonoszot rendelkezett. Minden esetre ez nem a pusztulást, ez az életet vagy a születést jelképezi, hiszen itt ténylegesen most ebben a pillanatban is születnek, formálódnak új csillagok, új naprendszerek. És hát a Webbnek és a többi űrtávcsőnek az is egy hatalmas előnye, hogy néha a nagyon különböző hullámhossztartományú képeknek a kombinálásával tényleg nagyon komplex folyamatok deríthetők fel. Itt például egy olyan mozaik képet, olyan kompozit képet látunk, ahol a vöröses színek, azok az infravörös méréseket jelzik, a kékes, fehéres színek pedig a röntgen tartományban készült méréseket. Ez megint egy csillagkeletkezési régió, ahol a nagyon nagy hőmérsékletű kékkel, fehérre jelzett röntgen sugárzást, ezt nagyon nagy tömegű fiatal csillagok sugárzása adja. És látszik is, hogy ott a csillagokhoz közeli zónákban ott maga a csillagközi gáz is forróbb, és ahogy kifele haladunk, ott egyre alacsonyabb hőmérséklet, és néhány ezer kelvinre hűlve, vagy mondjuk 1000-2000 kelvinre hűlve már a szilárd fázisú anyag is létre tud jönni, tehát itt egyszer csak nagyobb távolságban megjelennek a porfelhők is, vagy megmaradnak a csillagok intenzív sugárzása ellenére is. Tehát ez a kombináció, ez a különböző hullámhossztartományoknak a együttes vizsgálat, ez egy újabb, nagyon hatékony eszköz. És hát ugye Szabó Róbert előadásában Kós Pál Ágnes neve előkerült, és hát őt mindenképpen, illetve az ő és Ábrám Péter által irányított kutatásokat mindenképpen meg kell említeni, hogyha James Webb eredményekről beszélünk, hiszen ők ténylegesen magyar kutatóként, kutatócsoportként az egyik olyannak a képviselői, vezetői, akik tényleg saját jogon is nyertek már James Webb pályázatot, részt vesznek különböző egyéb együttműködésekben, és kimondottan ilyen fiatal csillagoknak a környezetét vizsgálják, színképelemzés, tehát spektroszkópiai módszerekkel, és az általuk már többféle eszközzel régóta vizsgált csillagnál például egy nagyon érdekes felfedezésre jutottak, hogy ennek a születőben lévő bolygórendszerében szépen el lehet választani a még nem kikristályosodott és a már kikristályosodott anyagot. És ez nagyon izgalmas, különösen aki esetleg ásványtannal foglalkozik, akár csak ilyen hobbi szinten is. Hát, hogy itt a mi naprendszerünkben, és ez sokáig egy nagyon érdekes kérdés volt, hogy bizonyos üstökösökben találtak már kristályos anyagot. És ez honnan van? Mert hogyha az eddigi bolygókeletkezési elméleteket vizsgáljuk, akkor annak ez egy kicsit ellentmondani látszik, hogy most hogy is alakulhattak ki magas hőmérsékletű környezetben kristályos anyagok. És itt ennél a csillagnál például ez a magnézium szilikát, ez a Forsteritnek nevezett ásvány, amire van ide egy ilyen ásványfotó bevágva, ilyeneket látnak színképileg, tehát ezeknek az összesített színkép hatását látják, és ezt meg lehet mondani, hogy egy tőlünk sok fényévre lévő, születőben lévő csillag környezetében ilyen kristályok vannak. Úgyhogy ásványrajongóknak és a James Webb űrtávcső adatbázis az egy ilyen szempontból is motiváló dolog lehet. És nem csak ásványok vannak, hanem például fagyott állapotú jeges anyagok is, tehát szerves anyagoknak a fagyott állapotú, jégállapotban lévő komponensei, és ez egy nagyon messzire vívő filozófiai kérdés is lehetne akár. Ugye sokáig azt gondolták, hogy például az élet keletkezéséhez szükséges alkotók, tehát a szervezetünket alkotó, DNS-ünket alkotó aminósavak, aztán egyszerű szerves molekulák, metán, etán és a többi,
hogy ezek valószínűleg csak mondjuk egy bolygón jöhetnek létre, ott már megfelelő környezet van, és ez segített elő mondjuk a Földön az élet kialakulását. Na most úgy tűnik, hogy nyilván erre direktben nem kaptunk választ még, hogy a Földön hogy alakult ki az élet, de azt látjuk, hogy az univerzum, amit le lehetett gyártani kémiailag és biológiailag, azt már mindent legyártott, vagy legalábbis jelen van. Tehát éppen születőben lévő csillagok, vagy csillagok bölcsőjeként szolgáló csillagközi gázfelhőkben most is ott vannak nagyon bonyolult, komplex molekulák. És ezeket ki lehetett mutatni már régebben is, most például konkrétan ki lehetett mutatni ilyen James Webb-es vizsgálatok segítségével, mondjuk fagyott ammóniát, fagyott metánt egy tőlünk megint több tucat fényévre lévő csillagkeletkezési régióban. Úgyhogy amikor majd ott létrejönnek bolygórendszerek, akkor úgymond már a szerves anyag bizonyos szempontból készen fog állni arra, hogy akár valahol az élet megjelenését segítse. És hát a születéstől egy picit most átváltunk az élet vége felé, hogy olyan csillagokat nézzünk meg a web segítségével, amik már éppen a fejlődésük vége felé járnak, akkor is nagyon szép és nagyon eredményesen vizsgálható területekhez jutunk. Majd egyszer a napunk is valami hasonló állapotba fog kerülni, úgyhogy ha majd egy 4-5 milliárd év múlva egy másik civilizáció az ő James Webb távcsövükkel a napot nézi, akkor valami ilyesmit fog látni. Hogy éppen a külső rétegei már kezdenek lefújódni, egy felfújódott vörös óriás állapot után, úgynevezett planetáris ködöt láthatunk, mi pedig most más csillagoknak a késői állapotait látjuk ilyen formában, például ez a nagyon híres M57-es planetáris köd, amit még néha a versenyen is előkerül, mint megfigyelendő objektum, ha nem is ilyen szép kivitelben. Aztán, hogyha a napunknál jóval nagyobb tömegű csillagoknak a élete végét nézzük, akkor szintén nagyon izgalmas dolgokat lehet felfedezni, például a web segítségével. A nagyon nagy tömegű csillagok az életük vége felé egyre gyakrabban produkálnak intenzív tömegvesztési fázisokat, ami azt jelenti, hogy egyszer csak lefújódik egy csillagról mondjuk a nap tömegének a néhány százaléka egyszerre, mondjuk így pár hét alatt. És ezek a drasztikus anyag ledobódások egyre ilyen koncentrikus módon táguló felhőket vagy ilyen rétegeket eredményeznek, amiket a csillagsugárzása megvilágít, és így messziről nézve olyan, mintha a fáknak az évgyűrűit látnánk. És ugyanarra használjuk, mint a fák évgyűrűit, hogy vissza tudjuk belőle fejteni a csillag életének az elmúlt időszakban történt eseményeit. És ez megint az asztrofizikának egy nagyon-nagyon fontos területe, hogy megértsük azt, hogy hogyan fejlődnek a különböző tömegű csillagok, különösen az életüknek az utolsó szakaszaiban. És hát, hogyha már úgymond a halál utáni életet nézzük, ugye egy csillag, egy nagy tömegű csillag, vagy akár egy kettős rendszerben lévő csillag egy hatalmas szupernova robbanásban fejezi be az életét, utána is marad valami, például egy ilyen táguló gázfelhő, egy táguló maradvány, ami itt a mi tejútrendszerünkben a James Webb segítségével ilyen nagyon számomra legalábbis gyönyörűnek ható képeken örökíthető meg. Ez a Cassiopeia A nevű maradvány, ami kb. 350-400 évvel ezelőtt robbant fel szupernovaként itt a galaxisunkban, és ez az utolsó ismert robbanás egyébként, amiről Szabó Róbert is említést tett. Tehát a mi tejútrendszerünkben sajnos azóta nem lehetett megfigyelni robbanást, valójában ezt se, tehát ezt csak utólag fedezték föl. És egy talán még szebb felvétel, pedig szintén akkor kössük az előző előadáshoz, ez volt az a szupernóva maradvány, aminek a belsejében lévő pulzárt, ezt a nagyon gyorsan forgó neutroncsillagot Jocelyn Bell megfigyelte, ugye a milliméter papíros rádiójelek segítségével, és mostani eszközeinkkel ilyen gyönyörű módon meg lehet figyelni ott a táguló, sugárzó gázfelhőt. És hát itt most tartanék egy pici kis kitérőt a saját kutatási témához is kapcsolódóan, mivel tavaly erről hosszan beszéltem, és többen itt voltak akkor is, most erről tényleg csak ugye a leglényegesebbeket szeretném elmondani. Az igazi tanulság talán az egésznek így előre bocsátva az, hogy valójában tényleg a világon bármelyik csillagász esélyt kapott arra most, hogy észleljen a James Webb űrtávcsővel. Persze nem automatikusan. Tehát ez egy nagyon komoly verseny, pályázatokat kell beadni, ezeket a pályázatokat kiértékelik, elbírálják. Most a legutóbbi körben, amit 2 hete hirdettek ki, vagy az eredményt,
ott 9-szeres túljelentkezés volt. Tehát azért az nagyon komoly verseny, és úgy, hogy azért a versenyzők többsége azért nagyon, nagyon felkészült és nagyon komoly anyagokat nyújt be. Mi innen Szegedről, Magyarországról, a Szegedi Egyetemről egy csillagrobbanásokkal kapcsolatos témát végzünk leginkább, és ennek az egyik aspektusa az a James Webb űrtávcső kapacitása, és nagyon összhangban van. Mi arra a kérdésre keressük a választ, hogy a csillagközi por, amiből rengeteget látunk a különböző galaxisokban és a csillagközi térben, ez honnan keletkezett, honnan ered. És erre az egyik válasz opció, hogy csillagrobbanások gyártják le ezeket a porszemcséket, és utána ezek a porszemcsék később keletkező bolygórendszerek építőanyagait jelentik. Most ezt nem részletezem annyira, majd esetleg, ha a végén lesz kérdés, akkor szívesen körbejárom ezt alaposabban. A lényeg az, hogy már a legelső ciklusban nagy örömünkre, sikerrel jártunk különböző pályázatokkal. 4 nyertes pályázatban vettünk részt Szegedről, és ezek nagyrészt amerikai kollégák, illetve egy-két nyugat-európai kollégával együttműködésben zajló programok. És hát a fő tudományos kérdés az volt, hogy ha időben vizsgáljuk, itt a vízszintes tengeren időt látunk, robbanás utáni napok száma szerepel logaritmikus tengelyen, a függőleges tengelyen pedig a keletkező pornak a tömege. Tehát az volt a mi vállalásunk, hogy ezt a szürke ilyen tört vonal alakot vagy igazolni, vagy cáfolni próbáljuk, hogy ténylegesen egy csillagrobbanást követő években, évtizedekben a csillagpor mennyiség az folyamatosan nő. Ez volt az elméleti jóslat. A probléma az volt eddig, hogy nem voltak mérési bizonyítékaink, az eddigi eszközökkel csak nagyon korai időszakban lehetett megfigyelni szupernovák portermelését. Egyetlen esetben az 1987A esetében lehetett évtizedekkel a robbanás után is infravörösben port kimutatni, és hát ezt a hiányzó régiót kellene megtölteni adatokkal, amit itt a színes oszlopok a mérési időpontokat jelzik, olyan értelemben, hogy milyen korú csillagrobbanásokat szeretnénk volna távcső végre kapni. És hát erre kaptunk időt a webbel, és hát erről már vannak is szép eredmények. Az első publikációnk ez ügyben egy olyan galaxis képein alapult, ahol több szupernóva is található egyébként, és ebből mi eredetileg 2 választottunk ki, 2 szerettünk volna megvizsgálni, és mind a 2 tényleg nagyon szép infravörös forrásként tűnik fel a képeken. Hát igen, a feleségem pacának hívja ezeket, hogy azt látja csak, hogy én úgy dolgozom, hogy órákon keresztül nézem ezt, és próbálok valamit kitalálni. De egyébként tényleg jól néznek ki a mi szemünkkel. Tehát, hogy fényes, és ez például ez a galaxis, ez 25 millió fényévre van. Ez egy közeli galaxis, teszem hozzá. 25 millió fényév, és ebben egy, hát idézőjelben olyan világító pontforrás, hogy majdnem leesik a képről, az ott egy poros csillagrobbanás, amit mi már hosszú évek óta vadásztunk, hogy na, végre találjunk már egy ilyet. És találtunk, nem is egyet, többet is. És persze az igazi tudomány azután jön, hogy a különböző hullámhosszakon megmért sugárzás intenzitásokra, különböző fizikai modelleket illeszünk, hogy milyen összetételű lehet ez a por, milyen hőmérsékletű, és ez alapján próbáljunk tudományos információk birtokába jutni. És még az a szerencsés helyzet is sikerült, hogy például ez a 2 objektum, az ebből kiszámolt pormennyiségek tényleg szépen ráilleszkednek erre a szürke elméleti görbére. Tehát mondhatnám, hogy jó, hát mehetünk is haza, mert kész, sikerült a dolog, bizonyítottuk ennek az elméletnek a helyességét. De persze azért még sokkal több adatra van szükség, és azóta hál' Istennek azt lehet mondani, hogy ezek tényleg talán nem túlzás azt mondani, hogy ömlenek ezek az adatok. Ez itt csak mutatom, hogy most hogy néz ki egy ilyen nemzetközi kollaboráció, amiben dolgozunk, kb. 30-40 emberre duzzadt föl az eredeti 8-10 fős létszám, és ebben Szegedről Zsíros Szanna doktorjelölt kutatónkkal, egykori PhD hallgatómmal végezzük a munkánk egy jelentős részét. És hát érdekes módon a James Webb űrtávcső esetén is néha a szerencse is a kutatók pártján áll. Ugye a web az egy olyan eszköz, ami kimondottan a célzott megfigyelésekre van kitalálva.
Jelenleg számos olyan csillagászati program zajlik a világban, ahol egyszerre egy nagy égterületet vizsgálnak. Ilyet említett Szabó Róbert kollégánk is mondjuk a Vera Rubin Obszervatórium kapcsán. És ott minden, ami felbukkan, azt majd meg lehet nézni, ki lehet választani a legizgalmasabbnak tűnő eseményeket. Itt a web az eleve egy konkrét célpontra áll rá, előre meg kell mondanunk egy ilyen pályázatnál, hogy ezt fogjuk vizsgálni, pontosan hány másodperc expozíciós idővel, melyik műszerekkel, melyik szűrőkkel és a többi. És néha mégis van olyan, hogy eredetileg, vagy föltűnik valami olyasmit, eredetileg nem is gondoltunk, hogy ott lesz. Például egy pusztán csak a galaxis szépsége miatt készített képen, ott is fölbukkant egy ilyen csillagrobbanás, az egyik amerikai kollégánk észrevett, és mondta, hogy hát ha már ez ott van, akkor miért ne írnánk belőle mi cikket. Úgyhogy megírtuk. De nekünk Szegeden is sikerült ilyen véletlen felfedezést tenni. Az előbb nézett szép 25 millió fényéről lévő galaxis fotójának a legszélén, tényleg itt fut a képnek a széle, itt a legszélén, itt is van egy ilyen sárga pötty. És ez a sárga pötty, ez egy több mint 40 évvel ezelőtt felrobbant szupernóvának a maradványa. Ezt eredetileg azért nem vettük rá a célpont listán, mert úgy voltunk, hogy hát ebből már úgyse fog látszani semmi. 40 év, hát ez hosszú idő. Nagyon fényes, hihetetlenül fényes pontforrás. Akkor szóltunk az amerikai kollégáinknak, hogy nézzétek, már ott van a kép szélén. Hát hatalmas újongást tört ki. No, szóval akkor erről is írjunk publikációt, és hát azt mondták, hogy jó, hát mivel ezt mi találtuk itt Szegeden, akkor mi vezessük ezt a tanulmányt. Ennek is készítettünk fizikai modelljeit, megpróbáltuk különböző geometriai konfigurációkra ezt a poreloszlást, és azt kell mondanom, hogy tényleg nagyon szép eredmény született belőle. Olyannyira, hogy tavaly szeptemberben a Baltimore-ban tartott James Webb első éve című konferencián beválogatták ezt az eredményt az előadások közé, ami azt jelenti, hogy azon előadások sorában, ami a James Webb által elért elsőéves eredmények közül a legkiemelkedőbbeket tartalmazza. És hogy visszakapcsoljak az előző előadáshoz ismét, ugye Zsíros Szanna akkor még doktorandusz, éppen végzett doktorandusz hallgatóként tartott online módon Baltimore-ban előadást erről a témáról. A világ legjobb ezzel a témával foglalkozó csillagászai ültek ott a nézőtéren, és tényleg ő is egy kiváló példa arra, hogy ma kutató nőként tényleg abszolút nagy karrier állhat valaki előtt. Már most valószínűleg 1-2 héten belül adja be a disszertációt, és már most válogathat a külföldi állásajánlatok között. Úgyhogy ez számomra is személyesen egy nagyon nagy élmény, hogy egy ilyen tehetséges lány, egy ilyen tehetséges hallgató munkáját irányíthatom, segíthetem, és hát mindannyiunknak pedig közösen az, hogy Szegedről, Magyarországról ilyen eredményeket tudunk a James Webb segítségével elérni. Visszakanyarodva a webnek a további eredményei, ez most itt az előadás utolsó percében, tényleg nézzünk nagyon messzire. Ugye mondtam, hogy a 25 millió fényév az itt van a szomszédban, úgyhogy egy ilyen 25-30 millió fényévre lévő galaxisokról rengeteg fotót készít a web, ez egy külön dedikált időt, eredetileg nem is kellett külön pályázni, ez meg lett állapítva, hogy ez egy fontos dolog. Igenis a web az fotózzon közeli galaxisokat, úgyhogy számos galaxisról készül felvétel. Például össze lehet hasonlítani ugyanannak a galaxisnak a Hubble és a Webb segítségével készült képet. Itt a bal oldali a Hubble, a jobb oldali a Webb által készített kép, és a kettőnek a kombinációja, megint a különböző hullámosszak kombináció azt eredményez, hogy láthatjuk a folyamatokat, láthatjuk, hol zajlanak nagyobb energiájú folyamatok, hol vannak alacsonyabb hőmérsékletű régiók. Az infravörösben egészen belátunk ide a centrális régiókba, ami az optikai tartományban még a Hubble-lel se sikerült. Úgyhogy ez önmagában, ha semmi más nem lenne a web tarsajában, csak a galaxis fotók, már az is bizonyította volna, hogy miért volt rá szükség. Na de menjünk még sokkal távolabb, vagy még egzotikusabb események felé. Szintén visszakanyarodva az előző előadást, ugye Maria Lugaro kapcsán említésre került a nukleáris asztrofizika, a mai tudomány egyik legnagyobb kérdése, hogy honnan származnak a kémiai elemek, az univerzum milyen folyamatai során keletkeznek, és erre jelenleg az egyik legérdekesebb válasz lehetőség, hogy úgynevezett neutroncsillagok, tehát szupernova robbanások után visszamaradt, borzasztó sűrű
csillagmagoknak, ilyen körülbelül városméretű csillagmagoknak az ütközéseiből, tehát ilyen kettős rendszerekben két neutroncsillag ütközéséből származhat akkora energia, ami a nagy rendszámú elemek előállításához kell. És például egy ilyen ütköző neutroncsillag rendszernél kimutatták a technéciumnak a spektroszkópiai jeleit. Valaki, többeknek ismerős lehet a technécium, ami pont azért kapta ezt a nevet, mert az emberiség sokáig úgy gondolt, hogy ez az elem csak mesterségesen állítható elő. Hát nem. A legjobb vegyész az univerzum, tehát megcsinálja. Jó? És lehet, hogy még olyan elemek is vannak benne, amit nem is ismerünk, de a technéciumot egyértelműen sikerült például azonosítani. Aztán ugye az összes új projektnél, különösen űrtávcsöveknél mindig egy állandó verseny ez, hogy a legtávolabbi, a legnagyobb tömegű, stb. Hát nyilván a James Webb-nél is kell ilyeneket mindig kihozni, és ki is tudnak hozni. Itt például a legtávolabb ismert szuper nagy tömegű, tehát több milliárd naptömegű fekete lyuknak a jelét látjuk. És az érdekes, hogy itt nem magát a fekete lyukat sikerült a Webb-bel megörökíteni, mert azt már ismerték a Chandra röntgenűrtávcső segítségével, de a galaxist magát, ahol van ez a fekete lyuk, azt csak infravörösben lehet detektálni, és ezt a Webb tudta hozzátenni. Úgyhogy most már látjuk nem csak magát a fekete lyukat, hanem a galaxist is. És hát, ha galaxisokról van szó, a Webb az verhetetlen. A Webbnek a legnagyobb potenciál tényleg ebben van, hogy az univerzum, az ismert univerzum határait kitágítsa. A Hubble űrtávcső és más korábbi égboltfelmérések becslései alapján is már több 100 milliárd galaxisra következtettek a kutatók, de most tényleg ahány ilyen felvétel van a Webb-től, ami a úgymond mély eget, tehát a távoli univerzumot mutatja, azon tényleg mindig bukkannak föl újabb és újabb tucat számra újabb galaxisok. Tehát rengeteg, elképesztő, elképzelhetetlenül nagy mennyiség galaxis van a világegyetemben. És ezekkel kapcsolatban rengeteg dolgot lehet megismerni még, vagy rengeteg egyelőre még nem feltárt, vagy félig feltárt részlettel állunk szemben. A gravitációs lencsézésről már beszéltem, arról is, mint egy újabb példa. Aztán tényleg az annyira távoli galaxisok vizsgálata is, amiket képalkotással, már annak is örültek, hogy képalkotással meg lehetett határozni, de még valannyira színképelemzés, vagy ilyen kvázi színképelemzést is lehetett végezni róluk. És hát olyan izgalmas dolgok derültek ki, amire tényleg vártunk a Webb-del kapcsolatban, hogy próbáljam magyarázatot adni a galaxisoknak a fejlődésére. Egy néhány hónappal ezelőtti eredmény szerint úgy tűnik, hogy a galaxisok sokkal gyorsabban növekedhettek, vagy bizonyos galaxisok sokkal gyorsabban növekedhettek, mint gondoltuk. Mindössze néhány 100 millió éves korban lefotózott galaxisokat látunk ezen a képen, amik már most akkora tömegűek, mint a tejútrendszer, ami több mint 4 milliárd éve létezik. Úgyhogy ezeket ilyen óriás bébi galaxisoknak nevezték el, és egyelőre nem tudjuk, hogy ezek csak úgymond kivételes esetek, vagy tényleg az van mögöttük, hogy a galaxis fejlődésnek fontos lépéseit eddig nem ismertük, és a Webb segít majd föltárni ezeket a következő években. És ugye Adam Riess neve szintén szóba került ma, ugye 2011 egyik fizikai Nobel-díjas kutatója, aki munkatársaival régóta arra keresi a választ, hogy a világegyetem hogyan tágul. És ebben manapság egy óriási feszültség van, egy hatalmas ellentmondás, mert két önmagában nagyon megbízhatónak tűnő megfigyelési stratégia elkezdett egymásnak kicsi ellentmondó eredményeket adni. Itt a fekete, illetve a kék pontokat kell nézni. Ugye 2008-2010 környékéig úgy tűnt, hogy mindössze az a probléma, hogy mind a két módszer pontatlan, ezért nem adnak ugyanolyan eredményt, de a hiba határaik átfednek, úgyhogy nincsen gond. Előbb-utóbb kisimítjuk ezt, meg lesznek a pontos mérések, és szépen összeáll a dolog. Itt ugye a függőleges tengelyen a úgynevezett Hubble állandó értéke van ábrázolva, tehát hogy a világegyetem tágulási ütemét jelző mérőszám az mennyi. És úgy tűnik jelenleg, hogy már tényleg pontos méréseink vannak, hogy a kék, ami a klasszikus, mondjuk Cefeida csillagokon alapuló távolságmérést, illetve szupernovákon alapuló távolságmérést jelenti. A fekete pedig, ami a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzásból számolható paraméterértéket jelenti, elkezdett szétválni. Tehát egyre jobbak a mérések, egyre kisebbek a hibahatárok, és ahelyett, hogy ezek szépen
passzolnának egymáshoz, elkezdtek egymástól széttartani. És erre sajnos csak kétféle magyarázat létezik. Az egyik, hogy valamelyik mérési módszer rossz. Ezt senki nem szeretné, mert mind a két programon nagyon-nagyon sok pénzt töltek már, és meg energiát, tehát ez nem annyira opció. A másik, még az se sokkal kecsegtetőbb, a másik válasz az az, hogy a fizika rossz. Tehát, hogy valamit nem tudunk jól, nem tudjuk még elég pontosan, ami a világegyetem tágulással kapcsolatos fizikai ismereteinket jelenti. Úgyhogy Adam Rieszék, aki egy kiváló példa arra is, hogy Nobel-díj után nem pihen meg az ember, mondjuk ugye 42 évesen kapott Nobel-díjat, tehát akár lehetett volna egy házat Malibún, és azt mondta volna, hogy jó, hát végülis már elért, amit el lehet, de nem, ő talán még keményebben dolgozik azóta, mint a Nobel-díj előtt, és ők a webre is adtak be, és természetesen kaptak távcsőidőt, amivel megpróbálták ellenőrizni a saját korábbi méréseiket, amit a Hubble űrtávcsővel csináltak. És a web is ugyanazt hozta ki. Tehát egyre inkább afele tendálunk, hogy most vagy a mikrohullámú háttérsugárzás méréséből származó paraméterek nem jók, vagy a fizika nem jó. Izgalmas. Tehát ilyen szempontból is új aranykort nyitott meg a web, és ez még csak a kezdet. Tehát a webnek a működését alapvetően 10 évre lőtték be, most még ugye a tudományos ciklusból össze bő másfél év telt el, az igazán nagy eredmények még ezután várhatók, és nyilván lélegzet visszafolytva várjuk ezeket, és kutatóként természetesen próbálunk tenni is ezért, tehát egyre több és egyre jobb minőségű pályázati anyagot beadni, hogy a web tényleg azokat a tudományos kérdéseket vizsgálhassa, ami a teljes tudományos közösség szerint a legfontosabbak és a legizgalmasabb válaszokra vezethetnek. És hát nem csak a webről van itt szó, hanem ugye új távcsövek, vagy már most szolgáló távcsövek is vannak. Ugye van egy európai űrtávcső, a Euclid, ami infravörös tartományban végez szintén nagy égbolt, nagy látószögű, tehát ilyen égbolt felmérési jellegű megfigyeléseket. És hát szintén az előző előadáshoz visszacsatolva egy Nancy Grace Roman nevű csillagászhölgyről, a NASA egyik korábbi vezetőjéről elnevezett űrtávcső is 2027-ben belép ebbe a körbe. És ettől igazán sokat várnak, hogy ez a Hubble méretű, de annál még jobb teljesítményű Roman távcső fog egy nagyon hatékony célpont válogatási lehetőséget adni a webnek, és ez a kettejüknek ez a csapatmunkája, talán ez lesz az, ami igazán hatékonnyá teszi majd az infravörös űrcsillagászatot a következő években. És hát tényleg azt lehet mondani, hogy nap mint nap jönnek az új eredmények. Ugye mi kutatók, a Szabó Róbert által is mutatott ilyen adatbázisokat böngészünk, hogy egy nap éppen milyen új cikkek, új tanulmányok jöttek ki. De aki ezt egy kicsit túl száraznak vagy szakmainak érzi, egyrészt a webűrtávcsának a saját honlapján is lehet folyamatosan tájékozódni, másrészt pedig magyar nyelven, a Csillagászat hírportálon például igyekszünk az összes fontos és új eredményt magyar nyelven is közzétenni a nagy érdemű számára. Úgyhogy ezzel köszönöm meg a figyelmet, és bízok abban, hogy ha következő ilyen versenyen vagy máskor is akár én, akár más tart előadást James Webb űrtávcsöves eredményekkel kapcsolatban, akkor ennél még sokkal izgalmasabb és újabb felfedezésekről hallhatunk. Köszönöm szépen! Most természetesen, hogyha van kérdés, akkor... Nekem két kérdésem van, az, hogy ez mennyi csillagkeletkezési területikre köszönöm, hogy Hú, ez egy nagyon jó kérdés. Mindjárt lebukok, hogy ezt nem tudom pontosan. Hát, ezt jól emlékszem, ez a... aztán a sasköd van. Igen, szerintem a sasköd van, de erről most nem teszem le a nagy esküt. A másik kérdés az volt, hogy volt egy dia a csillagközi anyaggal, még a csillagközi porról, még amikor így bemutattad azt, hogy például mi alkotja a csillagközi port, az voltak ilyen számadatok, hogy például a csillagközi anyag az 1%-a a tejútrendszer anyagának. Igen, ez csak az 1%-ban benne van a sötét anyag komponens is, vagy ez csak a barionikus? Nem, ez csak a barionikus anyag. Tehát ez arra vonatkozik, hogy amit mondjuk látunk a tejútrendszerben, hogy a csillagok összesen mennyi tömeget képviselnek, ahhoz képest a csillagok és csillagszerű objektumok, ahhoz képest a porformában, vagy gáz és porformában lévő barionikus anyag az annak mondjuk 1%-a, azon belül a por komponens az átlagosan megint 1%.
Igen, úgyhogy végülis ez azért emeltem csak ezt ki, hogy csak a mi tejútrendszerünket nézve, hogyha ezeket a kis százalékokat kiszámoljuk, az is több 10 millió naptömeg. Úgyhogy erre vonatkozott ez a dia. De köszönöm a kérdést. Jó, esetleg még. A kérdés? Nekem van egy. Tessék. Nagyon régóta keresek valakit, aki meg tudja válaszolni, hogy miért rózsaszín a Jamesonnek az alján. Ezt tudod? Hát nem biztos, hogy én leszek a te embered ez ügyben. Fölhívjuk Őrsöt telefonos segítségével. Nem tudja. Ő se tudja. Igen, tehát én sem gondolok, hogy ez csak illusztráció. Az összesen? Most mondja, ott. Igen. Az összes illusztráció rózsaszín az alján, és nem tudtam. Hát ez jó kérdés. Még arra gondol az ember, hogy ennek a kapton ernyőnek az alja, tehát arra gondol az ember, hogy esetleg annak a visszafelfényének a spektrális jellemző ilyenek, de ezt most csak így hasból mondom, tehát nem tudom. Jó kérdés, utána fogok nézni, mert ez most már hirtelen engem is érdekel. Jó. De lehet, hogy csak az illusztráció kedvéért. Ez maradt a festék. Igen. Messzire is jól látszott. Tessék. A Hubble távcsőnek a képei is mesterségesen vannak színezve? Igen. Tehát a Hubble ugyanúgy szürke skálás képeket gyárt eredetileg. Sőt, meg kell mondanom, hogy például ez a kép, amit itt mutattam, igen. Ez már egy úgynevezett kalibrált felvétel, ami azt jelenti, hogy mindenfajta első lépésű feldolgozáson átesett. És itt nem Photoshopra kell gondolni, tehát ez mindig egy nagyon komoly félreértés szokott lenni, hogy hát itt biztos manipulálják a képeket, és akkor ezek nem is így néznek ki. Nem, ezekre azért van szükség, mert az úgynevezett nyers felvételek, azok tényleg nagyon sok lépésen keresztül tisztíthatók meg. Ugye ebben vannak maguknak a detektoroknak, akár a kiolvasási zaj, akkor a eltérő pixelérzékenységnek a korrigálása, és akkor természetesen, amikor már ilyen nagyon szép színes képet készítenek, ott már némi művészi vagy esztétikai vonal is bejön. De az eredeti tudományos képek, hogy ilyen minőségek legyenek, az is egy hosszú folyamat. De én őszintén, amikor először láttam nyers Hubble képet, hát szó szerint majdnem elsírtam magam, már nem a gyönyörtől, hanem hogy úristen, ez a Hubble képe. De semmi nem látszott rajta, ilyen befénylések voltak, kiderült, hogy nagy rész kozmikus sugarakból, tehát az éppen az expozíció alatt a detektort érő nagy energiájú részecskéknek a lenyomatai. És hát akkor mondták, hogy hát nem sírni kell, hanem akkor ezt meg kell tisztítani, tehát itt nincs mese. És erre olyan szoftveres algoritmusok, hogy kell ezt csinálni, ez ugyanúgy igaz a webre is. És azért vannak még itt izgalmak, ha már belementünk, csak mutatok még egy dolgot. De a szupernovás képek egyikén szerintem ez jól látszik. Igen. Ez az. Ugye ez egy komoly technikai kihívás a csillagászatban, hogy egy pontnak mi a képe. Ugye egy pontnak a képe egy fényképezés, egy digitális képalkotás után nem pont, hanem egy úgynevezett detektornak az átviteli függvénye, ami egy mondjuk ideális esetben egy földi távcső, ami kör alakú ilyen foltot eredményez. Na, mondjuk egy ilyen hatszögletű távcső esetén nem kör alakú foltot eredményez, hanem hatszög alakú foltot. És ez legalább szimmetrikus, mert a Spitzer űrtávcsőnek ugyanez a képe, ez háromszög alakú volt, egy legömbölyített csúcsú háromszög, ami forgott. Tehát, hogyha különböző időpontokban csináltuk a képet, akkor elforgott. És például, hogy az ember képlevonást akar csinálni, akkor két kört egymásból le tud vonni az ember szépen, de két egymáshoz képest elforgatott háromszöget, azt nehezen. Úgyhogy itt is ez egy komoly kihívás, amikor az ember konkrét mérést akar végezni, tehát meg akarja határozni, hogy ez milyen fényességet jelent, milyen intenzitás eloszlást, ott figyelni kell arra, hogy ennek a hatszög alakú leképeződésnek a figyelembevételével történjen ez a mérés. Egyébként, ha valakit ez érdekel, nyilvános az összes szoftver, amivel a James Webb adatait feldolgozzák, tehát bárki hozzáférhet. Ezek Python alapú kódok, tehát ha valaki tud Pythonban programozni kicsit, akkor le lehet futtatni. Vannak próbaadatok, bárki megcsinálja a saját próba James Webb fotometriáját, vagy James Webb adat kiértékelését. Jó, tehát ennek érdemes utána keresni, és ez is egy jó, akár ilyen tanulói projekt feladat is lehet.
Mondtad, hogy milyen nagyobb jelentkezés ugye pályázatoknál, és akkor amikor mondjuk a bíráló egy Nobel-díjas pályázatával találkozik, akkor vajon meglebeg a térde egy picit, vagy hát Isten, mégiscsak az Elemrész Nobel-díjas pályázatál is. Nagyon köszönöm a kérdést. Ugye ezek a James Webb-nél az úgynevezett kettős anonimitás van, ami azt jelenti, igen, hogy se a bíráló nem tudja, hogy kinek az anyagát nézi, se utólag a pályázók se tudják meg, hogy kik bírálták az ő anyagaikat. Ez egy meglehetősen hosszas folyamatnak lett az eredménye. Nyilván van érthető dolog mögötte, pont ez, hogy ne a név vagy ne az előélet befolyásolja azt, hogy kinek a pályázatát fogadják el, kiét nem. Ezt egyébként félig megoldották azzal, hogy lettek ezek a garantált idejű programok, tehát a tűzhöz közel állók, vagy akik a James Webb fejlesztésében hosszú évekig részt vettek, ők eleve kaptak valamennyi időt. Tehát úgymond ilyen szempontból ez meg lett oldva, de a tárgyidő nagy része az tényleg névtelenül van, vagy névtelen pályázók között van elosztva. És erre utólag mindig közölnek statisztikákat, hogy tényleg azt lehet látni, hogy javult például a nemek aránya, akkor az, hogy akár PhD hallgatók, mint projektvezetők milyen arányban nyertek el kutatási időt. Tehát ennek úgy tűnik, hogy tényleg van relevanciája. Pályázó oldalról az a nehézség, hogy ugye úgy kell megírni a pályázati anyagot, hogy abból ne derülhessen ki, hogy én ki vagyok. És ezt nagyon szigorúan veszik. És nálunk is volt, mi most a legutóbbi körben a különböző kollaborációkkal 12 pályázatot adtunk be, és abból egyet visszadobtak, mondván, hogy hát itt kiderült, hogy kiről van szó. És valóban sajnos benfelejtettünk, egy kép aláírásban benfelejtettünk egy többes szám első személyű névmást, meg egy nevet, és ez kész. És kiszúrták, és mondták, hogy hát akkor ez kuka. De nyilván, hogy ilyen explicit módon nem lehet, de hogyha valakinek kicsit utána jár, akkor azért nyilván az eredményekből, amiket tárgyalt, meg az tehát a publikációs jegyzék, vagy ilyesmiből csak ki tudja deríteni. Igen, erre mondta az egyik amerikai kollégánk, hogy ez az üvegcserepeken való tánc. Tehát, hogy ezt kell csinálni, hogy igen, hogy azért nagyon expliciten ne derüljön ki. Nyilván főleg olyan témákban, ahol nagyon egyértelmű, hogy kik foglalkoznak azzal, mondjuk le lehet szűkíteni 3-ra, 2-re, néha 1-re is, hogy kipályázik. Erre van egy nagyon komoly útmutatás egyébként, hogy ezt hogy kell a bírálóknak kezelni, ez is publikusan mindenki pályázók számára is elérhető, úgyhogy ezt nagyon komolyan veszik. Nyilván ez se tökéletes rendszer. Egyébként nálunk most tényleg az volt, hogy a 12 pályázatból, amik 3 nyert összesen, és abból pont amiket a legnagyobb nevű kollégáink vezettek, azok nem nyertek. Hogy miért? Tehát nem, egyáltalán biztos, hogy ez volt bármi köze, de igen, tehát ez egy kényes kérdés, amit megpróbálnak valamilyen módon menedzselni. De köszönöm, ez nagyon, nagyon fontos kérdés volt. Igen? Tehát tudni, hogy milyen gyakran kalibrálják az érzékelőket? Igen, ugye eleve, amikor 2021. januárjában, 2021. január végére odaért a web a Lagrange pontba, 21. decemberben indult, 22. január végén odaért, akkor egy fél évig csak kalibráció volt. Tehát fél éven keresztül ez a teszt üzemmód zajlott, akkor tényleg mindent próbáltak tesztelni. Kellett menet közben változtatni, tehát 2022 év végén is, meg most 2023-ban is volt egyszer egy ilyen komolyabb, az egyik detektort érintő probléma, amit ilyen kicsit újrakalibrálással kellett, főleg szoftveres utómunkával helyreigazítani. Olyan értelemben utómunka, hogy az adatoknak a fluxus kalibrációját, tehát hogy a valódi sugárzás mennyiséget az adatokból kideríteni, különböző referencia objektumokra, ezt próbálták csinálni. Ugye az igazi nehézség az, hogy még soha semmilyen eszköz ilyen érzékenységgel infravörösben nem vizsgálta az eget. És ezért nem nagyon van referenciánk, különösen a távoli halvány objektumokról. A naprendszerbeli, meg mondjuk a tejútrendszernek a fényesebb objektuma, ez nem probléma, arról vannak korábbi mérések kisebb eszközökkel, de mondjuk ilyen szupernovákra, ilyen távoli galaxisokra nincsenek, és ez okozza az igazi nehézséget. Úgyhogy nyilván menet közben, ahogy egyre több adat gyűlik, ez is pontosabb lesz, és mindenki ebben bízik, hogy az idő előre alattával tényleg minimálisra vagy közel nullára csökken az ilyen jellegű problémáknak a száma, de ez valóban egy komoly kihívás. Jó, ha nincsen több kérdés, akkor még egyszer köszönöm szépen.